Mit érzel a legnagyobb kihívásnak a videózásban? A legnagyobb nehézségem az, hogy nem tudok jó videókat készíteni, még akkor sem, hogyha szeretnék, bár nem tudom, hogy kell. Ezért csinálok mindenféle szart, mint például ezt is most. Szép portugál napot kívánok mindenkinek! Jön a halászhajó, és borzasztó Szibéria van. Voltunk itt egy karikát, a Portimaói világítótoronynál, egy projekthez vettünk fel stock videókat. Tök jó helyszín. Ilyen végtelen hosszúságú kifutó van itt, tök jól néz ki. A szörfösökkel együtt várjuk, hogy megérkezzenek a hullámok. Barbie is az előbb akart velük, vagyis hát a hullámokkal csinálni videót, és addigra pont lecsendesedett. Itt meg ilyen bizonyos japán videók jutnak eszembe, mikor így halásznak. Ez is pont olyan feeling. Hatalmas, nagy, széles, homokos part van itt, amit egyébként nagyon utálok, mármint hogy a partot szeretném, hogyha nem lenne ilyen homokos, de mikor hazavisszük a homokot, azt kegyetlenül utálom. Innen, hogyha hazaviszünk homokot... Minek kellett ide költözni akkor? Nem tudtam, utálom a homokot ennyire. Istenem, azt a városi macska mindenedet, hogy se homok, se sár, olyan vagy, hogy nem is tudom, nem is értelek én, egy jó sarazásban nem vagy benne sose. Itt nyáron meg szoktak lenni ilyen nagy focizgatások, meg röplabdázgatások. És itt vagyunk az Aradnál, Nyíregyházán. Szépek a panelek, nagyon tetszenek. Na, most kell Nyíregyházázni akkor, meg miskolcozni. Na, milyen Miskolc, kisfiam? Itt van a tenger. Akkor most milyen Nyíregyházát gagyaráztok? Mit érzel a legnagyobb kihívásnak a videózásban? Hát például azt, hogy most eljöttünk ide, hogy most vagyunk túl egy olyan 2 órás live-on, amit nem nézett meg senki, és amikor a te kezedbe volt, akkor így előadtad, hogy a Marika 78 meg ilyenek kérdeztek, és azt mondtad, hogy 50-en vannak, és elhittem. Kis Éva 47 kérdezi, hogy ki az az Eszter. Kis Éva 47. Na. Még a végén elhiszem. Szóval ki az az Eszter, azt kérdezik. Az Eszter az egy fiktív személy. Nem igaz. De miért Nem fiktív. Hogy Hát- vele csalsz. Azt hát vele. Jobban szeretek Na, megérkeztünk, mivel hogy Benni nem válaszol semmire, elmondom nektek, hogy megérkeztünk a Praia de Rosa De útszakaszhoz. kinek mondod? 94-en vannak, és De Marika néni kérdezi, hogy szeretünk-e a városban élni, vagy inkább a külvárost szeretjük jobban. Hát Marika néni, az az igazság, hogy a férjem az egy városban tenyésztett sziámi macska, de még ő is jobban szeret vidéken élni, vagy inkább hát az itteni külváros nem teljesen olyan azért, ugye, mint otthon, tehát egy ilyen kis vidéki hangulatban élünk, ezt mind a ketten sokkal jobban szeretjük. De most Mert ez a te live-od. mondd már el, Igazából. hogy van bárki, aki ezt Marika hallgatja? néni még mindig itt van, és Marika nénit érdekli, Most hogy... őszintén kérdezem. Hát tök őszintén mondom, hogy most 56-an vannak. Itt az épület, amiben majdnem laktunk, de mégsem. De most viccelsz vagy le? Nem viccelek, nincs Komolyan nem humorérzékem. viccelsz? Nincs humorérzékem. De csak akarsz engem villanyozni a hülyeség. Nem villanyozlak, elektronikai szerelősem vagyok. Nem Tényleg értek vannak semmi 50? ilyesmihez. 54-en vannak, és azt kérdezik, hogy most éppen hova tartotok. De Amúgy... Hazudsz nekem! De rossz helyen jöttél ki a Nem hazudsz körforgalomból. nekem, és megzavarod az ideget. De ezt elcseszted. Elcsesztem. Teljesen összezavarodott a Nem mondd el az nézők igazi tömegétől. Hát
arról, amik lehetőségek itt vannak. Na tessék, odaadom a 620 nézőt. Az meg senki nincs itt. És amikor elhitted, hogy néznek, akkor tök jól tudtál beszélni, meg válaszokat adni, nem is voltál zavarban. Hát bevillanyozott egy kicsit. Nem tudom, hogy mitől jó egy videó. Akkor, kedves nézők, küldjetek segítséget, és mondjátok el, hogy mitől lesz jó egy videó. Hogyha mások megmondják, akkor szerinted könnyebb lenne neked? Akkor szívesen készítenél olyan videókat, amik nézői igényeknek elvileg megfelelnek? Igazából engem érdekelne, hogy ki milyen videót szeretne, de összességében meg olyan videókat szeretnék csinálni, ami nekem tetszik. És igazából azt szeretném, hogyha naturálisan azt tetszene másoknak is, ami nekem tetszik. És neked mi tetszik egy videóban? Mitől lesz jó egy videó? Például, ha vannak benne pálmafák, attól már jó egy videó? Vagy a naplementétől, koszos ablakon keresztül? Igazából én mindig is utáltam a saját videóimat, de amikor régebben bohóckodtam, úgy tűnt, mintha ezt van, aki szeretné. Csak igazából egy borzasztó erőlködés az, amikor megpróbál magából bohócot csinálni az ember. Azt tudod, hogy miért szeretnél videózással foglalkozni? Igazából fogalmam sincs, csak van egy ilyen belső késztetésem, bár egyébként múltkor, mikor ilyen pszichológus módjára felkérdeztél, akkor így kiderült, hogy figyelmet szeretnék, mert nem kaptam meg gyerekkoromban. Mit gondolsz, milyen vezetni Portimao belvárosában? Igazából ilyenkor télen teljesen jó, mert nagyon kevesen vannak, viszont nyáron mindenki meg van vadulva, főleg szerintem a helyiek, és mindenki úgy megy, mint a pecek. Azt mondd el, hogy majdnem ebben a házban telepettünk le. Ja, itt igen. A főút mellett. Ebben a csodálatos ilyen, nem is tudom, ilyen keleti turbán-szerű házban, ebben a ilyen szigetmonostori monstrum, aminek semmi köze nincs a szigetmonostorhoz. Hello! Hello! Itt Portugáliában véletlenszerűen rendszeresen előfordul ilyen, hogy lovak legelésznek teljesen véletlenszerű módon mindenhol. Itt meg a bal oldalon volt egyszer, életemben először egy olyan szituáció alakult ki, hogy az itteni sós levegő teljesen lerágta középről a kipufogót az autóról, és itt szakadt le a másik oldalon, mikor jöttünk, és gyors kötözőért kezdtem el kiáltani, elkezdtem itt mászkálni, mert a fejemben így összeraktam, hogy majd azzal fogom gyorsan megszerelni, és isteni szerencsének hála, éppen itt volt egy olyan iroda, aminek amúgy semmi köze nem lett volna. Várjál, ez most hova megy? Menj a part felé. Kicsit megzavar mindig, mert kétsávosak a körforgalmak, és általában nem tudom teljes mértékben, hogy kezeljem. Szerintem tök jól kezeled a körforgalmakat. Hát ilyen illedelmesen szoktam kezelni, hogy így nézzük egymást, mindig úgy veszem észre, hogy nézzük egymást a többi autóssal, hogy most akkor valamelyikünk, hogyha le akar kanyarodni, akkor így megadjuk a lehetőséget, meg ilyenek. Na de hogy arról kezdtem el beszélni különben, hogy egy ilyen teljesen indokolatlan iroda, és akkor ott volt két portugál, akik éppen teljesen véletlenül beszéltek angolul, és valahogy kézzel-lábbal elmutogattam nekik, hogy gyorskötözőre lenne szükségem. Mert hogy te sem tudtad, hogy angolul mi a gyorskötöző, meg portugálul se, és akkor így igen, valahogy mégis kisült belőle. És a fordítás elég érdekes volt, úgyhogy ilyen kézzel-lábbal kellett elmutogassam, és végül is az egyik hapsinak teljesen véletlenül pont olyan gyorskötözője volt a hátsó a csomagtartójának, basz meg nem bírok már beszélni, szóval, hogy az autójának a csomagtartójában teljesen véletlenül
volt pont ilyen strapabíróbb gyorskötöző. Úgyhogy végül is gyorsan alulról fel tudtam kötözni, és akkor úgy tudtunk tovább menni, és eléggé üvöltött az autó. Megtaláltam a legnagyobb ajándékot, ezt nektek küldöm, ti pedig küldjetek nekem hulló csillagszerűen erre egy indokolatlan lájkot, meg egy feliratkozást. De nem én vagyok a legnagyobb ajándék. De!